Éveken át hordoztam magamban az őt. Épp olyan alakja volt, mint neked. Igyekeztem betölteni másokkal, de senki és semmi nem illett bele. Csak azután jöttem rá, hogy találkoztam veled, hogy ezt az őrt csak te töltheted be. A te nevetésed, melegséged, gyengédséged és szereteted. Általad több lettem, egészebb, teljesebb, mert jöttél és elfoglaltad a helyedet. Általad újra egész lettem, teljesen. Foglaljanak helyet. Vállalták magukra, hogy egy életen át fogják tanúsítani a jegyes változatot. Szeretettel köszöntöm a vendégeket is, akik eljöttek, hogy részesei lehessenek ezeknek az ünnepélyesnek. Mint a Tatabánya Város anyakönyvvezetője előtt, hogy előttem mondják ki az igen. Ezt a jelentőség teljes szót, amely két ember életét összek. A házasságkötés megelőző eljárás során megállapítottam, hogy az önök házasságkötésének törvényes akadályai nincsen. Ahhoz csak az szükséges, hogy előttem és a jelenlévő tanúk előtt kimondják az igent. Ki jelenti-e ön Hollósi Zsuzsanna, hogy az itt jelenlévő Vas Ferenccel házasságot köt? Igen. Köszönöm. Ki jelenti-e ön, Vas Ferenc, hogy az itt jelenlévő Hollósi Zsuzsannával házasságot köt? Igen. Köszönöm szépen. Megállapítom, hogy Vas Zsuzsanna és Vas Ferenc Magyar Köztársaság polgári törvénykönyvének családjogi rendelkezése értelmében házasság. Kérem. Aranygyűrűt, karikagyűrűt ajándékoznak egymásnak, azzal a szándékkal, hogy a hűségüket, ennek a végtelenséget és a szeretetet szimbolizáló gyűrűnek a segítségével kifejezzék. Önök, mint mennyasszony és vőlegény adták át nekem ezt a gyűrűt, én pedig, mint ifjú házasoknak adom vissza. Kérem, legyenek kedvesek, és húzzák egymás ujjára, egymás gyűrűs ujjára. Szerint a házasság hasonlít egy élő fára, amit ha megfelelően ápolunk és gondozunk, akkor tavasszal gyönyörködhetünk virágjába, nyáron ugye megizlelhetjük ízletes gyümölcseit is, ősszel pedig a lombkorona alatt hűsölhetünk.
Köszönöm szépen!
Kérlek benneteket, hogy foglaljátok helyet, és esetleg egy még nagyobb tapsot kérhetnénk a számukra. Nagy tisztelettel, nagy szeretettel köszöntöm én is minden kedves jelenlévőt, elsősorban a Felit és a Zsuzsát, kedves szülőket, rokonokat, barátokat, ismerősöket, mindenkit, aki ma eljött. Én Szekeres György vagyok, Tatabányi gyülekezetnek a lelkésze, és engem ért az a megtiszteltetés, hogy imádkozhatom a Ferinek és a Zsuzsának a szövetségkötése alkalmából, és együtt segítségül hívhatjuk Jézus Krisztusnak a nevét, mert Jézus Krisztus a mi közös megváltunk és üdvözítünk, és ő a mi díszvendégünk is egyébként, úgyhogy őt is tapsoljuk meg. Valóban ez egy egyházi esküvő szövetségkötés, és ezért engedjék meg, és engedjétek meg, hogy néhány bibliai idézetet felolvassak számotokra, mert tudjuk, hogy a hit nélkül nem lehet Istennek tetszeni, és nagyon fontos, hogy minden, amit teszünk, az hitből legyen, a hitet pedig az Istennek a beszéde, Istennek az igéje alapozza meg. Ezek után megkérdezem, hogy ilyen feltételek mellett is, amiket hallottatok, továbbra is szeretnétek-e? Először téged kérdeznék meg felé. Akarod-e feleségül venni a melletted ülő Hollósi Zsuzsát? Igen. Nagyszerű. Kedves Zsuzsa, elfogadod-e férjedként a Vas Ferencet? Igen. Nagyszerű. Tisztában vagy-e Feri a házassági szövetségkötés jelentőségével és visszavonhatatlanságával? Igen. És te, Zsuzsa, tisztában vagy a házasságkötés jelentőségével és visszavonhatatlanságával? Igen. Nagyszerű. Készek vagytok-e mindketten a házasságotokat Isten igazsága alá rendelni? Igen. Nagyszerű. Én Vas Ferenc. Én Vas Ferenc. Isten gyermekeként. Isten gyermekeként. Felelősségem teljes tudatában. Felelősségem teljes tudatában. A mai napon házassági szövetséget kötök veled. A mai napon házassági szövetséget kötök veled. Hollósi Zsuzsa. Hollósi Zsuzsa. Feleségül veszlek. Feleségül veszlek. Kijelentem Isten előtt. Kijelentem Isten előtt. Az egyház képviselője előtt. Az egyház képviselője előtt. A tanúk és a násznép előtt. A tanúk és a násznép előtt. Hogy teljes szívemből szeretlek. Hogy teljes szívemből szeretlek. És örök hűséget fogadok neked. És örök hűséget fogadok neked. Életre szólóan elkötelezem magam feléd. Életre szólóan elkötelezem magam. Leteszem az életemet neked az Úrban. Leteszem az életemet neked az Úrban. Isten ajándéka vagy nekem. Isten ajándéka vagy nekem. Senki és semmi nem választhat szét minket. Senki és semmi nem választhat szét minket. Egy leszek veled. Egy leszek. Ragaszkodom hozzád minden időben. Ragaszkodom hozzád minden időben. Jóban és nehézségben egyaránt. Jóban és nehézségben egyaránt. Istenfélő férjed leszek. Istenfélő férjed leszek. Házasságunkban Isten beszédét fogom követni. Házasságunkban Isten beszédét fogom követni. Alárendelem magamat az atyának.
Aláadom magam az Atyának és a Szent Szellemnek. Fiúnak és a Szent Szellemnek. Krisztusi férként fogok vigyázni rád. Krisztusi férként fogok vigyázni rád. Gondoskodni fogok rólad. Gondoskodni fogok rólad. Védelmezni foglak a bajtól, támadásoktól. Védelmezni foglak a bajtól, a támadásoktól. Táplálni és szükség esetén ápolni foglak. Táplálni és szükség esetén ápolni foglak. Úgy foglak szeretni, mint önmagamat. Úgy foglak szeretni, mint önmagamat. Mint a tulajdon testemet. Mint a tulajdon testemet. Az Urat fogjuk szolgálni. Az Urat fogjuk szolgálni. Egész családunkkal. Egész családunkkal. Az Úr Jézus nevében. Az Úr Jézus nevében. Ámen. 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 Egy tapsot megérdemel ez a fogadaló. Én Hollósi Zsuzsa. Én Hollósi Zsuzsa. Isten gyermekeként. Isten gyermekeként. Felelősségem teljes tudatában. Felelősségem teljes tudatában. A mai napon. Mai napon. Házassági szövetséget kötök veled. Házassági szövetséget kötök veled. Vas Ferenc. Vas Ferenc. És szabad akarat, szabad akaratból. És szabad akarat. Feleségül megyek hozzá. Feleségül megyek hozzá. Örömmel. Örömmel. Kijelentem. Kijelentem. Isten előtt. Isten. Az egyház képviselő előtt. Az egyház képviselő. A tanúk és a násznép előtt. A tanúk és a násznép. Hogy teljes szívemből. Hogy teljes szívemből. Na nem sugok. Szeretni. Nagyon jó. És örök hűséget fogadok neked. És örök hűséget fogadok neked. Életre szólóan elkötelezem magam. Életre szólóan elkötelezem magam. Leteszem az életemet neked az Úrban. Leteszem az életemet neked. Isten ajándéka vagy nekem. Isten ajándéka. Senki és semmi nem választott szét minket. Senki és semmi nem választott. Egy leszek veled. Egy leszek. Ragaszkodom hozzád. Ragaszkodom. Minden időben. Jóban és rosszban. Jóban és rosszban. És nehézségekben egyaránt. És nehézségekben egyaránt. Istenfélő feleséged leszek. Istenfélő feleséged. Jézus Krisztusban. Jézus Krisztusban. Fejként tekintek rád. Fejként tekintek rád. És engedelmes leszek neked az Úrban. És engedelmes leszek neked az Úrban. Isten beszédét megtartom. Isten beszédét megtartom. Én is alárendelem magamat. Én is alárendelem az Atyának, a Fiúnak és a Szent Szellemnek. A Fiúnak és a Szent Szellemnek. Támogatni és bátorítani foglak. Támogatni és bátorítani. Közös céljaink elérésében. Közös céljaink elérésében. És a szolgálatban. És a szolgálatban. Minden jóban segítőtársad leszek. Segítőtársad. Háztartásom vezetését elvégzem. Háztartásom vezetését. Otthonomban a béke, szeretet, öröm atmoszféráját fenntartom. Amen. Halleluja. És most közösen kérlek benneteket, én fogom oda tartani nektek a mikrofon. Tudni meg egy kicsit a klímát erősít, hogy ne leszendem le. Akkor kérlek benneteket, hogy együtt mondjuk el ezt az imát, én mondom előre, és amikor azt fogom mondani, hogy Zsuzsa, akkor azt te mondod, és tehát amikor egymást szólítjátok meg, egymás nevét legyetek szívesek mondani, jó? Mennyei Atyám! Mennyei Atyám! Közelebb egy picit! Mennyei Atyám! Mennyei Atyám! Az Úr Jézus Krisztus nevében! Az Úr Jézus Krisztus nevében! Hálát adok neked! Hálát adok neked! Hogy megteremtettél! Hogy és Jézus Krisztusban, és Jézus Krisztusban örök életet adtál. Örök életet adtál. Köszönöm, köszönöm az életemre vonatkozó jó terveidet. Az életemre vonatkozó jó terveidet. Köszönöm, hogy Istenfélő szülőket adtál. Köszönöm, hogy Istenfélő szülőket adtál. Akik által felneveltél. Akik által felneveltél. Köszönöm az egyházat. Köszönöm az egyházat. Ahol táplálásomról gondoskodsz. Ahol táplálásomról gondoskodsz. Köszönöm neked Zsuzsát Ferencet. Köszönöm neked Zsuzsát. Akit te küldtél az életembe. Akit te küldtél az életembe. Akivel most házasságot köthetek. Akivel most házasságot köthetek. Kérlek, hogy áld meg. Kérlek, hogy áld meg. És pecsételd meg. És pecsételd meg. Szent Szellemed által a házasságunkat. Szent Szellemed által. Építs ki és őrizd meg közöttünk. Építs a teljes egységet. A teljes egységet. Ábrázolt ki a házasságunkban a mennyei mintát. Ábrázolt ki a házasságunkban a mennyei mintát. Kijelentjük, hogy házasságunkat.
Kijelentjük, hogy házasságunkat, családunkat a Te igédre építjük, a te uralmadnak rendeljük alá. A Te uralmadnak rendeljük alá. Valósítsd meg benne a te tökéletes akaratodat. Te tökéletes akaratodat. Töltsd be a házasságunkat a Te dicsőségeddel. Töltsd be a házasságunkat a Te dicsőségeddel. Kérlek, hogy áldj meg minket. Kérlek, hogy áldj meg minket. Mindazzal a szellemi, lelki, fizikai, anyagi áldással, kegyelemmel, kenettel, erővel, ami szükséges ahhoz, hogy maradéktalanul megvalósuljon bennünk a Te tökéletes akaratod. Mindörökké szeretünk Téged, Istenünk, az Úr Jézus nevében. Amen. Amen. Mennyei Atyám, én hálás vagyok neked a Felidnek és a Zsuzsának az életéért, köszönöm, hogy nem hagytad őket elveszni, köszönöm, hogy mellettük voltál a nehéz időkben, köszönöm, Uram, hogy a szívükbe beültetted a Te kegyelmedet és a Te szeretetedet, elhívtad őket, kiválasztottad őket, megváltottad őket, újjászülted őket, betöltötted őket Szentlélekkel, és eltörölted az Úr Jézus vérével a bűneiket és a vétkeiket. Megköszönöm neked, Istenem, hogy meg tudták várni azt, hogy kárpótold őket, ahogy hallottuk is ma, hogy megkeresd azt, ami elveszett, és helyreállítsd az ő életükben. Köszönjük neked, Úr Jézus, hogy egymásra találtak, hogy egymást megismerhették, és megszerethették, és most, Uram, a Te kedves akaratodból szövetséget is köthetnek. És ezért, Úr Jézus, mi most együtt és egy szívvel segítségül hívjuk a Te nevedet, és azt kérjük, Uram, hogy Te forrazd őket egybe, Te teremtsd őket egybe, hogy megvan írva a Te beszédedben, hogy amit az Isten egybe szerkeszt, azt soha senki ne válasz a széllyel. És az Úr Jézus Krisztus hatalmas és dicsőséges nevében én most megáldalak benneteket, és kinyilvánítom az Úr Jézus színe előtt, hogy ti mostantól fogva nem kettő vagytok, hanem egy vagytok, és házasok vagytok, és szövetséget kötöttetek az Úr Jézusnak a nevében, és ez a szövetség egy hármas kötél, ami nem fog elszakadni, mert az Úr veletek van, az Úr szerkeszt egybe benneteket, és az Úr közöttetek ennek a szövetségnek a védnöke, és Uram, kérlek téged, hogy áld meg őket hatalmas áldásaiddal, áld meg őket, Istenem, töltsd be őket örömmel, hogy Isten országának az öröme, és a szeretete, és a békessége, és az igazsága mind végig jelen legyen az ő családjukban és házasságukban. Áld meg őket, Istenem, minden áldásoddal, amit elkészítettél a számukra, és rombold le maradéktalanul az ördögnek a munkáit az ő életükben. Feri és Zsuzsa az Úr Jézus, áldjon meg benneteket, Istenünk, Ábrahám, Izsák, Jákob Istene, áldjon meg titeket, és őrizzen meg titeket, és világosítsa meg az arcát rajtatok, és könyörüljön rajtatok, és fordítsa az Úr az ő arcát tirejátok, és adjon nektek békességet, áldást, egészséget, örömöt, boldogságot, sikert, szentséget, kenetet, szolgálatban és hűséget és egységet, és az Úr legyen veletek, segítsen meg benneteket, és ha egyúton jön az ellenség az életetekre, családatokra, hét úton fusson el tőletek, legyetek sikeresek, áldottak és győztesek mindenben, amiben belekezdtek. Segítsen meg benneteket az Úr, segítsen át minden nehézséget, és töltsön be benneteket az Úr kegyelme, ereje és dicsősége mostantól fogva mindörökké, mondjuk együtt, hogy Amen! Éljen az ifjú házasság! Halleluja! Most pedig arra kérlek benneteket, hogy húzzátok egymás ujjára ezt a szép gyűrűt, ami a külső emberek számára jelzi azt, hogy ti már el vagytok pecsételve, el vagytok kötelezve, és ti már foglaltak vagytok, és hűségesen együtt éltek örökké, mert örökös társak vagytok. Most pedig egy szent tradíciót lehet folytatni, mindenki megnézi a mennyezetet, ti pedig az első házastársi csókot elhelyezhetitek az egymás arcán. Nem ázott még belgépte, frissen van festve. Éljen az ifjú házaspár! Éljen!
Kölner Zsuzsi itt van a közel? Itt van. Segítsen nekünk, hogy megáldjuk ezeket a kedves embereket, hogy mostantól Istennek az áldása kísérje az életüket és a házasságukat. Az Úr áldjon meg és őrizzen, világosítsa meg arcát rajtad, és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az ő arcát reád, és adjon békét neked. De ne tört ki a karját. Ezt még gyakorolni kell. És kérlek benneteket, hogy írjátok alá ezt az anyakönyvet. Először az ifjú asszony. Vas Ferenc és Holosi Zsuzsanna mindketten a gyülekezet tagjai, a mai nap Isten színe előtt, valamint az egyház tagjai és képviselői jelenlétével egész életre szóló szövetséget kötöttek. Kívánjuk a házasságotokra egy Isten kegyelmét és gazdag áldását. Kedves Feri, kedves Zsuzsa, engedjétek meg, hogy elsőként gratuláljak! Nagyon köszönöm, hogy szeretetekkel, barátságotokkal megtiszteltetek bennünket. Végtelen boldog vagyok, tényleg ez életre szóló élmény mindannyiunknak, és egy végtelen számunkra, mint keresztényeknek egy végtelen élmény, és a gyakorlatban is ezt igyekszünk bizonyítani, de nem vagyunk tökéletesek, de nagyon részt sikerülni fog ebbe hiszünk, és végtelen boldog vagyunk, hogy eljöttetek, itt vagytok, és örömmel fogadjuk a tiszteletbéli jó kívánságokat, gratulációkat. Köszönteni az ifjakat is, lehet gratulálni neki. Thank you.
Thank you.